Hát, hun volt, hun nem volt, hetet hét országon túl nem volt. Volt a világon egy szegény ember. Annak volt 2 fia, meg volt neki egy szürke lova. Nagyon szegény ember volt. Mindig fuvarozgatott. Erre-arra csoszogott, avval az egy szürke lóval, azt abból éldegéltek. De hát ugye néha rossz utak is vannak, sarak. Hát az a szürke ló bizony nagyon ráunt maga húzni a kocsit. Azt mondja: Ennyi édes gazdám, hát miért nem veszel már te én nekem egy páromat? Jé, hát te tudsz beszélni? Hogy ne tudnék, ennyi évek óta megtanultam tőled, hát vöhetném már egy páromat, vennék ám a volna mi bű. Hát tudod mit? Eresszél el engem, majd én keresek rávalót. Hogy eresztenélek el? Hát nem gyűsz vissza, itt hadsz. De, hogy hallak itt, hát te vagy az én gazdám. Az ember azt kivezette az istállóból, levette róla a kötőféket, elcsapta. Megörült a szürke ló, fölcsapta a farkát, 1-2 hordult az udvarba, azt elszaladt. Jaj, az ember nagyon megbánta, nem jön ez már ide-vissza többet? Hát elment a szürke ló ki a faluból, ki az erdőbe, jól lakott, jó füvet evett, és szép forrás vízre akadt. Aztán szétnézett az erdőbe, egyszer meglátott egy nagy rókalukat, hát fogta magát, oda ráfeküdt, elaludt. Egyszer aztán a lukba a róka asszonyság kis rókáival fölébredt. Hát már jó volna valamerre menni egy kis élelmet keresni, azt mondja az öregebb fiának. Eredj már ki, fiam, nézd meg, hogy milyen üdő van. Kimér a kis róka, fölér odáig a lukszájáig, lássa, hogy fehéredik, hamar visszaszalad. Jaj, anyám, nem lehet kimenni, hát nagy hó van, a kijáratot is betemette. Az öreg róka mindjárt pofon csapta. Hogy gondolsz ilyet most? Ó, mikor nyárdereka van? Eredj te, azt mondja a másiknak. Nézd meg, hogy milyen üdő van. Visszamén a kis róka, azt mondja az anyjának. Nem lehet, anyám, kimenni, olyan nagy hó van. Dur, képen teremtette azt is. Fogta magát, elment ő. Megnézi, hát tényleg, fehéredik. Szimatolja, de nem hideg. Hozzáfogott, kapart egy másik kijáratot. Hát mikor kimély, uram, fia, egy nagy döglött szürke ló fekszik a rókagyukon. Na, ez is jó helyre jut megdögleni. Behúzzuk valahogy a lukba, azt kitelelünk rajta. Igen, de meg se bírta mozdítani. Jaj, hát most mit csináljon vele? Fogta magát, elment a farkashoz. Ott lakott nem messze, bezörgett hozzá. Ki az? Én vagyok, Farkas Koma. Mit akar-e, komám asszony? Nagy újság van, Koma, csak eresszem be. No, azt a farkas beerisztette. Mi újság van, hogy ilyen korán elgyűjt hozzám? Van az én kijáratomnál egy nagy döglött szürke ló, de én magam nem bírom elhúzni. Úgy gondoltam, kell jó erős állat, hogy majd azt ketten elcipeljük valahova, azt megesszük a télen. A farkas mindjárt mosdott. Azt akkor elment a rókával. Mikor odaérnek, körül-körül szimatolják, húzzák, vonják, nem megy. Komám asszony, nem jó, fogjak-e, taszíjak-e? Hát nem bírják, addig, hogy azt mondja a róka. Tudja, mit csináljunk? A kell farkát hozzákössük a lófarkához. Kell hozzá, én meg tolom. Azt akkor majd csak elbírjuk ketten. Jó lesz, komám asszony.
Odafarult a farkas a ló farkához, azt a róka jó összekötötte őket, jó erős farkas csomóra. Hát akkor a farkas elkezdte húzzám, majd beleszakad. Toljuk el! Komám asszony! No, most tolja! Mikor a ló észrevette, hogy jó erősen ráhúzódott a farkasnak a farka az üvére, kapta magát, felugrott, megrázkódott, elkezdett szaladni, a farkas meg lóbálódzott ott a farkát, erre-arra lördörgött. A ló, mikor észrevette, hogy a farkas már elszédült, akkor hozott, irány a faluba. Hely, mikor hazaért, nagyot nyerített, hama kiszaladtak aztán. Jaj, hazagyűjt, hála Istennek, csak hazagyűjt ez a szürke hó. Hama kinyitotta a nagy kaput. Na édes gazdám, azt mondja a ló, hoztam ezt a farkast, majd megnyúzzátok, eladod a bőritoszt, vesző rajta egy másik lovat. Hát, úgy is lett. Aztán a farkasbőrit kivitték a piacra, eladták, vettek rajta egy másik szürke lovat, aztán ők is 2 lovon jártak, mint a többi ember. Éltek békivel, még talán most is élnek, ha meg nem haltak. Eddig volt, mese volt.